Sziasztok! A lelkitársaknak nézzük meg, hogy mi a helyzet velük, mi újság van a kapcsolatokban, hogy vannak ők. Az én értelmezésem szerint a lelkitársak nem csak férfi és nő kapcsolódása lehet, hanem ők lehetnek azonos neműek is, viszont még akár belefér az is, hogy ők szülő, gyermek, anyós, após, menny, munkatárs, barát, barátnő, bárki lehet a lelkitársunk. A lelkitárs valójában a közös lélek családhoz tartozást mutatja, és ők azért érkeznek egymás életébe egy születésünk előtt kötött lélekszerződéssel, hogy az életfeladatunkban segítsenek, és bizony az életfeladatunk időnként az, hogy megtanuljunk elengedni, például egy skorpió felszálló orcsomóval, akkor ott nagyon esélyes, hogy sok olyan szituációba kerülünk, amikor a megbocsátást kell gyakorolnunk, és az nagyon-nagyon nehéz élethelyzeteket hoz. És ott is lehetnek olyanok, akik ezeket a nehéz élethelyzeteket produkálják, hogy ők a lélektársak, mert ők ezzel segítenek, hogy legyen lehetőség a megbocsátásra. Na de, ez csak egy példa volt, és most megnézzük, hogy akinek az energiája ide érkezik, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, tehát mi ennek a lélektársnak, a lélektársi kapcsolatnak az energiája, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolatukról. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolatukról? Az egyikőjük nagy magányt él meg. Már jó ideje, ilyen mély lelki magányt, olyan nagyon mélyen ürességet él meg, és a hétköznapi szokásai, a hétköznapi viselkedésében ez nem is igazán látszik meg. Talán, vagy éppen, hogy van akinél meg pontosan, hogy az látszik, hogy túlkompenzálja, és akkor ezt a nagy belső magányosságot, azt túl sok baráttal, túl sok helyre járok, túl sok mindent csinálok. Például akiket adrenalin függőnek hívnak, akik ilyen nagyon különlegesen veszélyes dolgokat csinálnak, na őnekik is biztos, hogy van a háttérben egy olyan mély lelki üresség, lelki magány, amivel nem tudnak mit kezdeni, és nem biztos, hogy olyan helyre fordultak segítségél, ahol ezen tudnak, vagy ő nem vállalta be. Itt most kifejezetten egy olyan személyről van szó, legalább az egyikőjük ebben a kapcsolatban, akinek ilyen belső, mély problémái vannak, és megnézzük akkor, hogy mit jelent itt az özvegyasszony, hogy ez hogyan nyilvánul meg, az ő esetében hogyan nyilvánul meg. Lehetséges, hogy olyan vágyai lennének, amelyeket az ő esetében a körülmények nem tesznek lehetővé, vagy legalábbis ő nem tudja elképzelni. Most nagyon érdekes dolog jutott eszembe, minap láttam egy videót a Szoboszlai Dominikkal, aki nem tudná, ő a magyar focista, aki a Liverpoolban játszik, a világ élvonalába tartozik, és ő mondta, hogy azt tapasztalta, hogy a magyar focisták körében, de ez igaz minden magyar emberre,
legnagyobb probléma, hogy egyszerűen nem hisszük el azt, hogy bármit kívánhatunk, és itt ehhez kapcsolódik most ez a Szoboszlai Dominik féle dolog, hogy ő sem hiszi el, hogy ő bármit kívánhat. Erről már egyszer beszéltem érdekes mód, lehet, hogy éppen egy lelkitársinál, csak most jutott eszembe ez a beugrott, hogy már egyszer erről beszéltem, hogy nem a környezetünk határozza meg, hogy mivé válhatunk. És onnan jutott eszembe, hogy beszéltem, hogy akkor is elmondtam, hogy én nagyon-nagyon-nagyon szegény körülmények közül jöttem. Abban a világban, abban a környezetben, és amilyen családban én felnőttem, az nagyon-nagyon nem azt mutatta, semmi nem determinált arra, hogy én belőlem több diplomás ember lesz. Én elmertem hinni, hogy bármit megkaphatok, bármit megtehetek, és most is úgy van, de ez kell ahhoz, hogy az Isten hitünkhöz is, hogy elmerem hinni, hogy elengedem a gyeplőt, és átadom a Teremtőnek a cselekvést. Mint ahogy a Szoboszlai Dominik is mesélte, hogy kirakta otthon a konyha falára a BL kupát, nem, a Premier League kupát, hogy azt meg fogja nyerni, vagy az egyszer ő a kezében fogja tartani, hogy ő nyeri meg, és megnyerte. És még akkor is ott volt, hogy amikor a felesége nem akarta, szóval, hogy így ennyit jelent csak. Erre szokták mondani, hogy a vonzás törvénye, de valójában sokkal-sokkal több van emögött, és itt is ez a lényeg, hogy ő azért van ilyen nagy magányosság van, mert ő belül úgy éli meg, hogy ő be van korlátozva egy helyre, egy olyan helyre, ami szerinte, ahonnan ő nem jöhet ki. Pedig ez minden csak rajtunk múlik. Senki nem tilthatja meg a mai világban, meg különösen 500 évvel ezelőtt a jobbágy nem hagyhatta el a birtokát, a földes úr birtokát, sőt azt a kis parcellát sem, ahova ő oda született, mert ő onnan ki nem léphetett. De még később is, 200-300 évvel később is, igencsak tilos volt az, hogy bárki csak úgy szabadon keljen a világba. De ez most nem olyan világ. Itt most bárki megteheti, hogy ott hagyja. Ja, hogy az egy teljesen más komfortzóna lesz, ugye itt van, így jön be ez hogy ő esetleg kompenzál, vagy esetleg azzal leplezi ezt a nagy belső magányát, hogy a felszínen mást él. Ez viszont már döntés kérdése. Ez viszont az ő döntése is itt. Az a lényeg, hogy ezt megértsük, hogy ez nem lehet hivatkozási alap, hogy nekünk nem volt rá lehetőségünk. Mindig van lehetőségünk, mindig. Csak mi döntünk úgy, hogy nem vállaljuk az azzal járó terheket. És itt erről van szó. Nagyon erősen jön ennek nem merem felvállalni a döntésemet. Most megnézem itt az örvendezést, hogy arra mit tudhatunk meg. Igen, ott kellene hagynia neki vagy azt a házat, ahol van, vagy azt a családi mintát, amiben ő él, ugye, amire itt is hivatkoztam, és ő nem, inkább ő a szomorúságot választja, azt nézi, hogy inkább, hát mert a szüleim is tűrtek, a szüleim is elviselték, a szüleim is így élték le az életet, akkor én sem tehetek mást, de ez a világ most egy nagyon is erről szól, arról, hogy mi más világban élünk, és nekünk nem csak lehetőség, hanem kötelesség is az ő érdekükben is, és az unokáink, a gyerekeink, azok a meg nem születettek miatt is. Úgyhogy hát most ez egy ilyen lelki-társi kapcsolódás lesz, és ugye ez nem zárja ki azt, hogy például egy másik vetésben
exesben, vagy egy szeretett személyesben, vagy egy ilyen típusúban hasonló energiák jöjjenek ki, mert lehet, hogy az a személy éppen a lelkitársunk, az nincs kizárva. Az én véleményem szerint a kizárása az ikerláng és a lelkitárs között van, mert az egyik az emberi síkon történik, a másik az a földi viszonyok között is más síkon történnek ott a megpróbáltatások és a terhek, de ez egy hosszabb történet. Most viszont megnézzük azt, hogy ők hogyan gondolnak egymásra. Lássuk, hogy kettőt kérek, hogy a férfival jelzett személy hogy gondol a nőre. Hogy gondol a nőre, és a nő hogyan gondol a férfira. Én úgy látom, hogy a férfival jelzett személy megszállottként újra és újra azt a gondolataival úgy éli meg, hogy mint egy megszállott, ahogyan, mint a fuldokló, mint egy fuldokló a szalmaszába kapaszkodik. Na nézzük a váratlan örömöt. És a hamisságot is. Hát ő rengetegszer elbizonytalanodik, talán olyan a környezete, olyan a helyzete, akár a munka terén is, hogy bizonytalan az állása, vagy időről időre nincs állása, nincs munkája, és emiatt ez a női lélektárs az akibe tud kapaszkodni, és látható, hogy itt megerősítik a lapok, hogy ő neki a belekapaszkodás vágya, vagy az a vágy, hogy őt a felszínen tartsa, azt tartja őt életben. Tehát, hogy itt a női fél tartja életben a férfival jelzett személyt. Ilyen nagyon-nagyon fontos az ő számára. Miközben a nő azt éli meg, a nővel jelzett személy, azt éli meg, hogy itt a másik, a férfi, nincsen benne elég bizalom, mire itt az állandóságra kérnék szépen, milyen bizalom hiányzik. És az özvegy férfire is kérek. Itt azt látjuk, hogy nincsen benne elég hit arra, elég bizalom arra, hogy a szeretet fájdalma, amit a szeretet hiány, vagy a mély szeretetnek a fájdalma, az elég arra, hogy az anyagi világot, egy új anyagi világot teremtsen, egy új otthon teremtsen magának az ember, egy új környezetet teremtsen, és ugye itt azt mondtam, hogy lehetséges, hogy a munkájával kapcsolatosan vannak neki problémái, itt valószínűleg tudja ez a női lélektárs, vagy legalábbis érzékeli, hogy itt fontos lenne, hogy az a fajta bizalom önmagába, az univerzumba, az égiekbe, a sorsba, mindegy, hogy miben hisz. A lényeg az, hogy higgye el, hogy képes megteremteni akkor is, hogyha ez itt nincsen. De úgy látja a női lélektárs, hogy a férfiból ez hiányzik, mert hátat fordít ennek az egész bizalomnak, függetlenül attól, hogy van alapja, lenne, mivel tovább menni, de mégsem teszi. Na megnézzük akkor, hogy mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérnék szépen újra. És először a férfi részéről, hogy mit érez a férfi a nő iránt, a férfi lélektársa nő iránt, mit érez.
Mit érez a férfi lélektárs a nő iránt, és a nő a férfi iránt? Milyen érzései vannak? Hát a férfi részéről úgy látom, hogy ő akadályokat él meg. Na nézzük azt, hogy mi ez a levél. És az örvendezésre is kérek. Itt úgy látom, hogy az akadályt abban látja, hogy egy új, vagy a megújulásban az érzelmek, az együttlét, a közös szokások, közös megélések, az lehet, hogy akadályoztatva vannak, mert a találkozásokkor mondjuk működik közöttük ez a jó, harmonikus együttlét, de hogyha például együtt élésben gondolkodik itt, akkor lehet, hogy ott nagyon-nagyon más a szokás, vagy, még mutatják a lapok, csak a férfi gondolja így, tehát egyáltalán nem azt jelenti, hogy nincs esély arra, hanem csak ő gondolja így. És itt ugye azt is tudni kell, hogy itt például az együttélést, az, hogy ki hogyan tudja megoldani, az csak a két embernek a kompromisszumkészségétől függ, úgyhogy de ő úgy látszik, hogy ő nem, vagy ő magát képzeli nem annyira késznek arra, hogy ő engedményeket tegyen, vagy pedig a távolságot tartja túl nagynak, hogy hát ez aztán már nem lehet. Miközben a női részről ő kapcsolatnak a stabilitását érzi, tehát hogy ez egy nagyon erős kapcsolat kettejük között. Na most nézzük a házasságot, és az hűséget. Milyen nehézség van itt. Csak annyi ebben az érzésvilágban a probléma, hogy újra és újra anyagi veszteségek érhetik mondjuk egyik vagy mindkettőjüket, vagy nem csak anyagiak, hanem olyan veszteségek, olyan csalódások, amelyek picit megbillentik a kapcsolatot, de ez a kapcsolat ez nagyon erősnek tűnik, és a női rész is úgy gondolja, hogy már régóta megvan közöttük ez a kapcsolódás, és ez egy szerencsés és régi. Érzi ő azt, hogy ez a kettejük kapcsolata, ez nagyon is szoros, és mondjuk már még az égben köttetett kapcsolat. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a lelkitársi kapcsolódás, hogyan alakul a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg, hogyan alakul ez a kapcsolat, a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul? Váratlan jó lehetőségek lesznek, amiket nem biztos, hogy ki tudnak használni, viszont lesznek jó kis olyan lehetőségek, ahol az érzelmek mélyülése is megvalósulhat. Hát, hogy hányan a nézők közül most hányan tudnak ezzel élni, azt nem tudom, de megnézzük, hogy mit jelent itt ez a veszteség. Hát, ha meg tudjuk, hogyan kerülhető el. Mi ez a hiába való vágyakozás? Lehet, hogy itt mondtam most ugye az elején, hogy ennek jó lenne útilapot kötni a talpa alá, ennek az érzésnek,
hogy úgysem lehet ebből semmi, ebből a kis hitűségből. Ez, amit a Szoboszlai Dominik is mondta, tehát merjünk nagyot álmodni. Itt ez a lényeg, merjünk álmodni, de ne akarjuk tudni, hogy hogyan valósul meg. Tehát nem baj az, hogy pillanatnyilag esély nincs arra, hogy én azzal a másik személlyel összejöjjek, vagy hogy ott bármi is történik. Ez nem ránk tartozik. Ez a feltétel nélküli hit a teremtőben, nem a másikban, és sosem a másikban kell hinni. A teremtőben, az univerzumban, a sorsban, mindegy, hogy kiben, nem magunkban. Tehát nem mi fogjuk megoldani a problémát, mi megengedjük, hogy a probléma megoldódjon. Ez lenne a legalapvetőbb szemléletváltás. Nekünk a célt kell látni, ahogy a Szoboszlai Dominik is kirakta azt a kupát oda a konyha falára. Úgy kellene nekünk is azt a célt nézni, és azt mondani, hogy igen, megoldódik. Itt ez lenne a kulcs ahhoz, hogy az értékes lehetőségek, amik adódnak majd a következő időszakban, ami elmélyíthetné az érzelmeket, azt ne hagyjuk elmenni, kifolyni az ablakon, és én nem is kérek ezekre rá, mert hogy most milyen lehetőségek jönnek, vagy sem. Ha ezt nem tudjuk megoldani, akkor teljesen fölösleges tudnunk, hogy mit veszítünk, még csak jól felhúzzuk rajta magunkat. Hát köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Kívánom, hogy minél több mindenkinek sikerüljön ezt megélnie, hogy úgy tudja átadni a kívánságait az univerzumnak, ahogyan elmondtam. Ezt lehet gyakorolni kicsi dolgokkal, és aztán nagyokkal is. A kicsit azért, hogy hamar legyen sikerélményünk, a nagyokat meg azért meg, hogy amikor megtörténik, akkor meg wow. Szóval, hogy az úgy legyen. Úgyhogy köszönöm, ha egyéniben szeretnétek, vagy kérdésetek van, akkor a leírásban ott megtaláljátok az elérhetőségemet, ott tudtok keresni. És köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat is, a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!